Hát igen, talán az első mérkőzésen én nem éreztem ekkora különbséget, vagy nem éreztem azt, hogy ennyire nem tudnánk megtartani a labdákat, mint ezen a mérkőzésen az első 25 percben tényleg nem találtuk azt, hogy hogy zárjuk le a széleket, ott mögénk is tudtak kerülni, nem nagyon tudtunk ezzel mit kezdeni. A második fél időben azt gondolom, hogy egy kicsit ott már jobb volt. Ami még talán nem volt én az, hogy amikor megszereztük a labdákat, akkor nem találtunk üres embereket, így egyből előre rúgtuk, elveszítettük, és folyamatosan csak a támadások jöttek. Ráadásul ott a jobb szélen, a Barcelona bal szélén Dembélé és Jordi Alba is elképesztő nyomás alá helyezett. Ezt hogyan élted meg? Igen, főleg az volt a nehéz, hogy mindig egy fordítás után jöttek át, tehát az egész csapatunk a mi bal oldalunkon volt, és onnan viszont már nem úgy értünk oda, ahogy, tehát hogy nem tudtunk szorosan ott lenni rajtuk, így többször mögénk tudtak kerülni, és meg tudtak minket bontani. Mi az, amit lehet tanulni egy ilyen mérkőzésből? Hát mindenképpen az, hogy legyünk bátrabbak, próbáljunk meg ilyenkor is sokkal nyugodtabban és biztosabban játszani. Én azt gondolom, hogy ebből a részéből lehet tanulni.